Köszönjük Rebekának, és most következzen Fehér István komáromi tanár, aki elvesztette szlovák állampolgárságát csak azért, mert felmerte vállalni magyarságát. Tisztelt ünneplő közönség, kedves magyar testvéreim! Itt a barátom azt mondja, hogy elvesztettem a szlovák állampolgárságomat, szerintem meg nem. Megpróbálták elvenni, de ellenálltam, nem adtam le a személyirataimat. Ez csak így margóra. Biztos meg fognak még keresni, de hát majd teszünk ellene. Mit is szeretnék mondani? Nehéz, szép magyar ének, és Juhász Gyula és Attila barátom után megszólalni. Szinte mindent elmondott, amit szerettem volna, de azért egy-két dolgot szeretnék megemlíteni, hogy miért is nehéz a mi sorsunk. Úgy jöttem most ide, ennek a gyalázatos trianoni diktátumnak a 94. évfordulójára, hogy én bízom benne, és ezt nagyon komolyan mondom, hogy a 100. évfordulót ez a gyalázat nem fogja megérni. Én ebben határozottan bízom. Mit kell tenni? Mit kell tenni ezzel? Kedves barátaim, semmi mást, csak vállalni kell azt, akik vagyunk. Mire gondolok? Az első lépés, hogy mindenkinek ebben az országban is, amit úgy lottak össze, magyarul legyen a tisztességes neve a személyi okmányaiban. Nagyon remélem, hogy nincs itt közöttünk sem Katarina, sem József. Első lépés. Magyar gyerek, sok kell, ezt itt az Attila elmondta, azért a Kárpát-medence, aki teleszüli. Mondom a példát. Koszovó, a szerbség, valaha létező ősi helye a Rigó mező,